A lepke és a virágok. Felkelt a napocska. Egy kék lepke nektárt szeretett volna reggelizni. Elindult. Meglátott egy piros virágot. Kedves virág, éhes vagyok. Kérhetnék a nektárodból? Kérdezte a lepke. Nem, még most bontogatom ki a szirmaimat, válaszolta a virág. A lepke tovább repült, harmadcseppek csillantak meg a napfényben. Nini, egy szép sárga virág, kiáltott fel lelkesen. Kedves virág, kérhetnék a nektárodból, éhes vagyok. Nem, még harmatosak a szirmaim, válaszolta. A lepke ekkor megpillantott egy lila virágot. Aranyos virágom, ihatok egy kicsit a nektárodból, kérlelte szépen. Nem, láthatod, hogy egy méhecskének épp most adok. Keres másikat, tanácsolta. A lepke szomorúan szállt le egy gombára. Hát te miért szomorkodsz? Kérdezte egy vidám kis virág a lepkét. Éhes vagyok, és eddig egyetlen virág sem adott nekem a nektárjából, panaszolta. Én szívesen adok neked, mondta kedvesen a virág. De hát te olyan kicsi vagy, elégedetlenkedett a lepke. Igen, de nekem is van nektáram, és biztosan elég lesz neked, válaszolta. Ezután olyan sok nektár szívott magába a lepke, hogy mozdulni sem tudott. Inkább megpihent a kis virág szirmai között, és halkan azt mondta. Köszönöm a finom reggelit, virágocskám. Te vagy a rét legnagyobb virága.